2012. májusa hatalmas változást hozott a Magyar Diáksport Szövetség életében. Deák György 20 évig tartó elnöki pálcáját Balogh Gábornak, világ- és Európa-bajnok, olimpiai ezüstérmes öttusázónknak adta át, azzal a nem titkolt céllal, hogy új lendületet adjon a sikeres múltú, nagy hagyományokkal rendelkező sportszervezet működésének. Mintegy másfél év elteltével volt miről beszélgetnünk a már nem is olyan friss elnök úrral. 23 évig öttusázóként tevékenykedtem, és az élsport volt az, ami a legeslegfontosabb volt számomra, viszont ne felejtsük el, hogy láttam belülről, hogy hogyan működik egyébként egy egyesület, láttam azt, hogy mi kell ahhoz, hogy egy élsportoló eredményeket tudjon elérni, és azt is láttam, hogy mellettünk élsportolónk mellett az a tömegbázis, akik alapvetően segítettek a mi felkészülésünket, vagy csak tényleg azért voltak lenne a sportpályákon, hogy élvezzék a mozgást. Ezekbe a dolgokban mind-mind beleláttam, hogy ezek mitől működnek és mitől nem működnek. És amikor én elkezdtem a munkámat 2010-ben, sporttanácsadóként miniszterelnök úr mellett, akkor világossá vált az számomra, és feladatul is kaptam, hogy az utánpótlás fejlesztésével kezdjek el foglalkozni. És alapvetően azt láttam, hogy ma a legnagyobb probléma a magyar sportban az pontosan a tömegbázisnak a szétesése, széthullása, és azt gondolom, hogy a legjobb terület, ahol ezt fejleszteni lehet, az az iskolai sportban, magyarán a diáksportban leledzik. A kormány az elmúlt években teljes válszélességgel kiállt a magyar sport fejlesztése, a csiszolatlan gyémántok felkutatása mellett, ami komoly segítséget és kivételes lehetőséget jelentett a sportszervezetek számára is. A kormány meghozta azt a döntést, amivel egyébként ennek a táptalaja és a lehetősége most már adott, tehát a mindennapos testneveléssel a gyerekek minden nap tudnak mozogni, viszont ne felejtsük, hogy ez egy mennyiségi fejlődés. És igazából ez minőségi fejlődésé is kell tenni, és amikor felkértek 2012 tavaszán, hogy én elvállalnám a Magyar Diáksport Szövetség vezetését, akkor nagy örömmel mondtam igen, mert azt gondoltam, hogy itt lehet tenni azért, hogy újra a tömegeket próbáljunk kinevelni és újra ezt a területet fejleszteni. Persze ezzel a nem mindennapi lehetőséggel élni kell és nem visszaélni. A Diáksport Szövetség minden erejét arra összpontosítja, hogy az élsport és tömegsport bázisát kiszélesítse, és a lehetőségeihez mérten maximálisan helyzetbe hozza. Ma Magyarországon sajnos csak 9%-a sportol az embereknek, és igazából, ha a gyerekkorban már nem kezdjük el azt a szemléletmódváltást a gyerekeknél, nem próbáljuk a mindennapos testmozgást az életük részévé tenni, akkor azt gondolom, hogy lekéstünk ezzel a dologgal, és ezért nagyon-nagyon jó a diáksport bázisa, amivel egyébként a mi tagságunkat a testnevelők adják, és országos hálózattal rendelkezünk, ezért azt gondolom, hogy mindenkit el tudunk érni ezen a területen, és minden olyan fejlesztési területre tudunk szakmai javaslatot tenni, amivel segíteni tudjuk a gyerekeknek a sportolását. A mindennapos testnevelés programja és ezzel együtt az általános iskolák testnevelés órái jelenthetik a legszélesebb alapot a mozgásszegény életmód elhagyására. A sport megszerettetése persze nem könnyű feladat számítógépen és videójátékokon szocializálódott fiataljaink számára. Az, hogy a gyerekek a számítógép előtt ülnek, és a szülőknek sincsen egyébként már akkora lehetőségük az idejük miatt, és mondjuk az anyagi lehetőségekhez mérten, hogy a gyerekeket a sport felé irányítsák, teljesen egyértelmű, hogy az iskolában keresendő ez a fejlesztési lehetőség. Ugye a gyerekek a 45%-ot az idejükben az iskolákban töltik, tehát ott kell olyan új tartalmakat a testnevelés órába behelyezni, ami számukra motiváló. Mi semmilyen új dolgot nem, szakmai újítást nem akartunk behozni a rendszerbe, csak a nemzeti alaptanterv, az új nemzeti alaptantervre támaszkodva indítottuk el a szakmai programunkat, ami azt jelenti, hogy az egészségfejlesztés, a személyiségfejlesztés és a tehetséggondozás 3 fő pillér, amit nekünk követnünk kell. A megnövekedett tornaórák száma sok esetben megoldhatatlan problémák elé állította a tanintézmények vezetőit, és ezzel együtt a testnevelő tanárok életét is. Ebben is próbál megoldásokat találni a Diáksport Szövetség. Amikor a testnevelőkkel beszélgettem, hosszasan mindenkinek a utóbbi 10-20 évben egy óriási igénye volt arra, hogy valamiféle megújítás legyen. Ezen dolgozik most egyébként részben a Magyar Diáksport Szövetség. Tehát magyarán gyermekközpontú új tartalmakat szeretnénk behozni. Ez a módszertani pillére annak a programnak, amit csinálunk, de mellette egy testnevelés stratégiának a kidolgozását is felvállaltuk, pontosan annak a célból, hogy térképezzük már azt, hogy az intézményeknek milyen kihívásokat jelentett most a mindennapos testnevelés infrastruktúrális kérdésben, vagy
humán kapacitás kérdéskörben egyaránt. Egyáltalán az intézményekben egészségfejlesztés része a testnevelés, egyáltalán a testnevelők hogyan értékelik a saját munkájukat az iskolai gépezetben, ha szabad így fogalmaznom, és ők egyébként az egészségfejlesztés részeként képzelik el a testnevelés órát, ahogy ők oktatják. Milyen új módszertanokat szeretnének látni a testnevelésben, hogyan tudunk nekik segíteni. Ahhoz, hogy mérhetővé váljanak a korosztályos átlagoktól való pozitív, illetve negatív eltérések, egységes rendszertanra van szükség. Ennek kidolgozása komoly erőket mozgósít, amiben a Diáksport Szövetség is élen jár. Ha már mindennapos testnevelés van, és módszertani újítást is be tudunk ebben vinni, akkor valahogyan mérni is kell a gyerekeket. Ugye régóta szó van arról, és kormányprogram része is egyébként, hogy legyen egy egységes fizikai állapotfelmérés Magyarországon. Na mi ezt most ezen dolgozunk, és jövő áprilistól kívánjuk elindítani az új egységes tanulói fitségi állapotfelmérés tesztrendszerét, ami alapvetően egy egészségközpontú tesztrendszer. Nem normatív alapon szeretnénk a gyerekeket egymáshoz mérni, hanem minden gyereket a saját egészségügyi állapota, a saját testsúlya, testmagassága, életkori sajátossága, ez mérten szeretnénk lemérni, és megnézni azt, hogy az ő állapota benne van-e az egészségügyi tartományba, vagy esetleg visszább van, és neki fejleszteni kell az állapotán. Szerencsére új ötletekből és megvalósítandó feladatokból nincs hiány a szövetségnél. Hátrányos helyzetű területeken és célcsoportokon fogunk egy olyan programot végrehajtani, amely mentorokon keresztül iskolákból fogunk kiválasztani gyerekeket, és őket fogjuk képezni tulajdonképpen sportszervezőkké, a saját iskoláikon belül testmozgásszervezőkké, az iskoláikon belül sportújságírás, sportrádiót fognak a gyerekek körében szervezni, és egyébként bármiféle mozgásos tevékenységet fognak szervezni az adott iskolákban. És az egésznek a csúcsa, az pedig a diákolimpia, ott pedig a legtehetségesebb gyerekek tömörülnek egybe, és ott olyan fejlesztéseket próbáltunk elindítani, ami alapvetően motiválja nem csak a gyerekeket, hanem a szülőket is, meg a pedagógusokat is, ami nagyon fontos, hogy tanulmányi verseny lett a diákolimpia. Ez ugye az elmúlt 26 évben nem sikerült elérni, de végre tanulmányi verseny. Több lett 10 pontot kap egyébként a felsőoktatási felvételi eljárás során az a diák, aki az első, második vagy harmadik helyen végez a diákolimpián, legyen az egyéni vagy csapatverseny. Balogh Gábor elnöki mandátuma 4 évre szól, úgyhogy az elkövetkező 2,5 év még bőven tartogat számára megvalósítandó feladatokat.